Üdvözöljük Önöket, kedves nézőink, ez a 35 perc, a Kölcsei Televízió közéleti műsora. A mai alkalommal az év korábbi részéből mutatunk beszélgetéseket. Januárban új parancsnokot neveztek ki a Magyar Honvédség Vitéz Vatay Antal második területvédelmi ezrednél. A következő 10 percben vele beszélgetünk. Új ezredparancsnoka van a Magyar Honvédség Vitéz Vatay Antal második területvédelmi ezrednek. Vantal Zsolt ezredes, korábbi parancsnok Szalai Bobrovnicki Kristóf honvédelmi miniszter kinevezésének értelmében a Magyar Honvédség területvédelmi erők parancsnokságán lát el feladatokat a jövőben. Az ő helyét veszi át a vármegyei születésű Orosz Antal alezredes, akit most itt köszöntünk a stúdióban. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok, én is köszöntöm a tévénézőket. Gratulálok a kinevezéséhez. Hazámat szolgálom. Hogy fogadta a kinevezést? Hát kezdetben nehéz volt, mert ugye a családdal is össze kell ezt egyeztetni, ezt a dolgot, de ugye a katonáktól elvárás az, hogy rugalmasak legyenek ilyen téren is, tehát akár helyőségváltással is járhat az, ha valakit magasabb beosztásba neveznek ki. Én ilyen szempontból szerencsés vagyok, mert ugye Hajdú-Bihar megyében élek, Debrecentől délre Mikepércsen, és én nekem ilyen téren kedvező volt az a helyzet, hogy egy másik megyeszékhely közelében lesz a munkahelyem, és azt akár napi szinten is meg tudom oldani a bejárást. Tehát akkor napi szinten jár ide, a család nem költözött át, hanem bejár. Nem. Azt árulja el nekem, hogy ugye hát ön azért azt el lehet mondani, hogy majd, hogy nem gyerekkora óta a honvédség kötelékében szolgál, hogy mi vitte rá? Igazából most is működik egy honvéd kadét program. Ehhez a programhoz hasonló működött már akkor, sajnos azóta megszűnt, és ezt éleszti most újra a Magyar Honvédség, hogy katonai középiskolák voltak és katonai kollégiumok rendszere, és én 15 éves koromban jelentkeztem egy ilyen katonai középiskolába. Még a 90-es évek elejéről. Még a 90-es évek elejéről beszélünk, 91-ben nyertem oda felvételt, és az volt a szempont, hogy én mindig is arra törekedtem, hogy legyen azért alternatíva a honvédség után is, és ott kaptam egy elektroműszerész szakmát is, és a szüleim ugye munkás családból származtak, azt mondták, hogy katonára mindig szükség van, és én ezért gondoltam azt, hogy ide ebbe a katonai középiskolába felvételezik, és ez az elektroműszerész szakma, ez meg igen kecsegtető volt, mert akkor azt mondták, hogy ez a jövő, ebben van a jövő. De hát akkor az önjövője mégis másban volt. Igen, hát ez az elektroműszerész szakma, ez nem nagyon jött be nekem, viszont ezt követően lehetőségem volt katonai főiskolán tovább tanulni. Ott is arra törekedtem, hogy ott is legyen egy civil szakmám is. Ott a katonai főiskola adott nekem egy földmérőmérnöki diplomát is. Tehát ott kettő diplomát tudtunk egyben elvégezni. Tehát azt mondhatjuk, hogy az elmúlt évtizedekben, ami a hadsereggel kapcsolatos, tehát a szakmának a csinyát, binyát, ha nem is feltétlenül kitanultam, mert azért ez egy eléggé széles rétű gondolom, de azért megismerte. Hát igen, és ezt igazából nekem mindig is az volt a hozzáállásom, hogy ez egy élethosszig tartó tanulás. És igazából a szakmát azt csapatnál tudtam elsajátítani. Az volt a szerencsém, hogy 1999-ben kerültem ki csapathoz, a Bocskai Dandárhoz, és ott különböző beosztásokba tudtam magam fejleszteni, tudtam fejleszteni a nyelvtudásomat, tudtam fejleszteni a szakmai ismereteimet, nagyon sok gyakorlaton vettem részt, aztán nagyon sok gyakorlatot terveztem, NATO gyakorlatokat vezettem le. Többször voltam külszolgálaton is, háromszor voltam összesen, kettő alkalommal Koszovóban, egyszer Irakban voltam kontingens parancsnok, illetve nagyon sok hazai és nemzetközi gyakorlaton tudtam fejleszteni magamat, nemzetközi törzsekben tudtam olyan beosztást ellátni, ami a hazai beosztásomat nagyon megközelítette, és ezeket a tapasztalatokat is, ugye a NATO gyakorlatoknak a tapasztalatait, azt egyrészt haza tudtam hozni, beépíteni a saját gyakorlatok tervezésébe, illetve a saját beosztásomba tudtam felhasználni ezeket az ismereteket. Az érdekesség kedvéért árulja már el nekünk, vagy legalábbis mondjon néhány példát, hogy mi az, ami igazán megfogta önt a katonaságban, a hadseregben, mi az, amit nagyon kedvel, melyik az a része? Hát ami megfogott, az ugye a közösség.
Tehát mindig volt szerencsém olyan közösségbe dolgozni, ahol akár iskolában az osztálytársak között a közösség, akár a munkahelyen a közösség, az mindig egy nagyon jó, nagyon pozitív, nagyon támogató volt. Illetve én mindig szerettem azt, hogyha új kihívások vannak, új feladatok, új problémák, amiket meg kell oldani, és mindig olyan munkakörben voltam, hogy sose vált monotonná az. Sokszor már az volt a monoton, hogy állandó változás volt, és mindig különböző dolgokra kellett egyszerre párhuzamosan reagálni. Ahogy említette, azért külföldön is teljesített szolgálatot, tehát gondolom akkor ugye nem csak belföldön, hanem külföldi tapasztalatokkal is gazdagodott. Így van. A külszolgálat, amit első alkalommal 2006-ban voltam, akkor szakaszparancsnokként. Ezután, mikor hazakerültem, akkor törzsben kerültem beosztásra a hadméleti főnökségen, és a következő misszióim az mindig kontingens parancsnok helyettesi voltak, úgyhogy ezzel úgymond fel tudtam építeni, a parancsnokaim is fel tudták építeni az én pályámat. Állandó változás alatt van a honvédség, a hadsereg, ezt azért tudjuk, hát voltak azért rosszabb idők, most pedig egy felmenő ág. Mi az új felmenő ágban, úgymond az irány? Mit ugye, tapasztal, hogyan tudom ezt elmondani? Miért is változik állandóan a honvédség? Állandóan változik a biztonsági helyzet, állandóan változnak a hadviselésbe a technika, a haditechnika, állandóan változnak a haditechnikai eljárások. Ugye a magyar honvédség, hogyha meg akarja őrizni a potenciáját, akkor ezekre a változásokra, kihívásokra, ezre dinamikusan, sőt valami előrelátóan kell reagáljon. Ugye ez generálja azt, hogy a magyar honvédség is egy állandó szervezeti átalakításban van, és ugye a fő irány az új magas színvonalú technikai eszközöknek a beépítése a magyar honvédségbe, és az állománynak a növelése, mert ugye azt hozza az új háborús helyzeteknek az elemzése, hogy azért a humán erőforrásra azért még mindig szükség van. Tehát vannak egyes elméletek, hogy majd a mesterséges intelligencia át fogja venni a feladatoknak az egy részét, meg ugye már vannak pilóta nélkül irányítható drónok, olyan robotok, de ahhoz mindig kell egy operátor, tehát a humán erőforrás még mindig megmarad. Az, hogy átalakulóban a hadsereg, átalakulóban a rendszer, ez pedig azt is jelzi, hogy ugye, ahol ön parancsnok, az bizony a kettes területvédelmi ezred, korábban 9 megye tartozott ezen ezred alá, és most már csak 3. Ezt hogyan tudná egyébként kommentálni, hogy miért van erre szükség? Tehát azért van szükség, mert ugye itt is egy növekedési pályára állt a honvédség, felismerte azt mind a politikai, mind a katonai felsővezetés, hogy egy békétől eltérő helyzetben nagyon sok tartalékosra van szükség. Igazából, ha a két világégés tapasztalatait megnézzük, akkor mindig a aktív állomány kezdte meg a háborút, de ők nagyon hamar ott maradtak sajnos a harcmezőn, és egy nagyon nagyszámú tartalékos állomány volt az, akit hadszintérben be kellett vetni. És ugye ezt észleli a politikai és katonai vezetés is nálunk is, és növelni kell a tartalékos állománynak a létszámát. Ugye 2023 évben történt meg az, hogy a korábbi 2 tartalékos ezred, ugye akkor is megvoltak megyénként, vármegyénként a tartalékos zászlajak, de az adminisztráció, a behívás, a katonáknak az adminisztrációs feladata, ez sokkal hatékonyabban elvégezhetőek akkor, hogyha régiónként, 3 megyénként egy-egy területvédelmi ezred került felállításra, és nyilván így megteremtődtek azok a feltételek is, hogy sokkal jobban fel fogjuk tudni tölteni majd a zászlajainkat, hatékonyabban tudjuk majd a behívást, a kiképzést, tervezést, illetve a gyakorlatainkat végrehajtani. Ezért volt szükség a területvédelmi erőknél erre a átalakításra, illetve 2024 évben újabb szervezeti átalakítás lesz.
egy újabb irányvonal. A toborzás, ez még nem a vége. Ez nem a vége, tehát mi nekünk folyamatosan reagálnunk kell, tehát nálunk sose lesz vége a szervezeti átalakításnak. De mindez azt a célt szolgálja, hogy akkor nagyobb biztonságban érezhetjük magunkat? Így van. Az idei átalakításnak az lesz a fő célja, hogy a toborzás és a hat kiegészítés, ezek a feladatkörök, ezek beintegrálásra kerülnek a területvédelmi tartalékos rendszerbe. Pontos azért, hogy egymást erősítve nem hogy összeadódnak majd az erőforrásaink, hanem meg tudjuk egymás erejét szorozni annak érdekében, hogy minél hatékonyabb legyen a toborzás, illetve minél hatékonyabban tudjuk megtartani a már bent lévő állományt, és kiképezni, felkészíteni a feladatrendszerre. Hogyan akarják azt elérni, hogy hatékonyabb legyen a toborzás? Pár héttel, hónappal ezelőtt azért lehetett látni óriás plakátokat, de gondolom nem csak ennyiben merül ki. Ugye a két kategóriát toborzunk jelentős mértékben, az egyik a szerződéses állomány, akik ugye az Embert a Vasra program keretében egy emelt bérezéshez juthatnak hozzá, hogyha vállalják, hogy részt vesznek a kiképzésen, és ők egy igen magas színvonalú, világszínvonalú haditechnikára tudnak ráülni, akár Hódmezővásáron a 30-as dandárnál, vagy Tatán az 1-es dandárnál, ugye most a tüzéreszközre. Erre várjuk a fiatalokat, illetve továbbra is várjuk azokat a honvédelemért tenni akaró civil állampolgárokat, akik önkéntes területvédelmi tartalékos feladatot vállalnak a civil munkahelyük mellett. Köszönjük szépen, hogy itt voltálunk. Én is köszönöm. Februárban Gurály Edina, a Magyar Vöröskereszt vármegyei elnöke volt a vendégünk, aki a 2024-es év legfontosabb terveiről beszélt. Továbbra is sok feladatot ad a Magyar Vöröskereszt vármegyei munkatársai számára az orosz-ukrán háború elől menekülők segítése. A tavalyi évben is eredményes munkát végzett a szervezet, sikeresek voltak a véradó kampányok, de 2024-re is sok-sok terv megfogalmazódott már. Ezekről kérdezem most Gurály Edinát, a Magyar Vöröskereszt vármegyei igazgatóját. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Beszéljünk akkor először is a tavalyi évről. Mi az, amiben méri a sikereit a Vöröskereszt? Talán abban tudjuk a legjobban lemérni a sikereinket, hogy a programjainkkal és a szolgáltatásainkkal hány emberhez tudunk eljutni, vagy hány olyan ember van, akinek valamilyen módon tudunk segíteni. Ez kezdve az élelmiszercsomagok, adománycsomagoknak az átadásán, keresztül ruhaadományok közvetítésén keresztül, a véradáson keresztül, hogyan tudunk eljutni az emberekhez, hogyan tudjuk őket megszólítani, és hogyan tudjuk őket bevonni a programjainkban. És ilyen szempontból minden évben sikeres évet zárunk, hiszen nagyon sokféle feladat az, amit el kell látnunk az alapfeladatainkon túl is, és akkor ezekben a feladatokban látjuk, hogy sikerül elérnünk úgymond a célcsoportot, sikerül őket megszólítanunk, és magunk mellett is tartani ezeket az embereket. Hogyan alakul a tendencia? Mennyire változik, csökken vagy nő a segítési kedv az emberekben? Ez mindig hullámzó, ugye vannak az évnek bizonyos időszakai, például ilyen szokott lenni klasszikusan a karácsonyi időszak, amikor nagyon jól meg lehet szólítani a lakosságot, és akkor azért nagyon sok mindenki gondolja úgy, hogy valamilyen formában szeretne segíteni. Mi mindig arról szoktunk beszélni, és ezt nagyon fontos hangsúlyozni, hogy a segítségnyújtás és az adományozást azt nem lehet egy időszakra lekorlátozni. Ez akkor tud jól működni, hogyha ezt egész évben folyamatosan tudjuk csinálni. Erre nekünk is megvannak a magunk donorai, tehát azok a cégek, vállalatok, akik segítik a tevékenységünket termékekkel, vagy pedig pénzzel, és akkor ebből a pénzadományból tudunk olyan dolgokat vásárolni, amivel célirányosan tudunk segíteni a rászorulóknak, bajba jutottaknak, akik hozzánk fordulnak. De itt is nagyon fontos lenne megőrizni azt a folyamatosságot, hogy ez ne csak kampányszerűen az évnek egy másfél hónapjára korlátozódjon, hanem egész évben elérhetőek legyenek úgymond ezek az élelmiszercsomagok, hogyha valakinek szüksége van rá és hozzánk fordul, akkor tudjunk rajta segíteni. Ez a kampányszerű segítés nagyon kicsúcsosodott akkor, amikor kitört az orosz-ukrán háború és megindult a menekült áradat. Azóta ez is hullámzik,
hogyan zajlik az ő segítésük, mennyire számíthatnak még a lakosság segítségére? A lakosság segítségére most már kevésbé, viszont vannak olyan programjaink, amivel tudjuk támogatni az itt élő ukrajnai menekülteket, hogy az ő egyik legfontosabb dolguk, hogy valamilyen módon tudjunk nekik segíteni abba, hogy be tudjanak illeszkedni. Ez a beilleszkedés például a nyelvi hátrányoknak a kiküszöbölését is jelenti, hiszen nagyon sok család él itt a Vármegyében, akiknek a gyerekeik már itt járnak iskolába. Egy iskolai beválás nagyban fog befolyásolni az, hogy ez a gyerek milyen szinten tud magyarul, és itt azért nem elég az, hogyha konyha nyelven megtanul, hiszen neki az iskolai teljesítményét dolgozatokban, tehát jól mérhető dolgokban fogják megnézni, és hogyha ők hosszú távon maradnak itt, akkor nem csak az általános iskolában kell gondolkodni, hanem például egy középiskolai érettségire való felkészülésben, ahol ennek a nyelvi akadálynak a leküzdése a sorsdöntő lehet egy-egy gyerek életében. Úgyhogy az egyik legfontosabb feladatunk például így az integráció során, hogy a nyelvi kompetenciát tudjuk fejleszteni. Ezt a Vármegyében három helyszínen, Mátészalka térségében, Nyírbátor térségében, illetve itt Nyíregyházán a megyeszékhelyen is folytatjuk. Ezek nem nagy létszámú csoportok, viszont nagyon szorgalmasan jönnek, akik szeretnének úgy is beilleszkedni a közénk, hogy a nyelvünket is elsajátítják, hogy minél könnyebben tudjanak boldogulni. Ami viszont nagyon széleskörű feladata a Vöröskeresztnek, az a véradások szervezése. Ebben milyen eredménnyel zárták a tavalyi évet? Sikerült a tervet egy olyan 90%-ban teljesítenünk. Ugye mi minden évben előre meghatározzuk, hogy mennyi donort várunk ezekre a véradásokra. Ezeket a sikerességeket, ezt azért úgy kell értékelni, hogy nagyon sokszor például, amikor ilyen járványszerű megbetegedések vannak, ugye a pandémiás időszaknak az a része, amikor le volt zárva az ország, azon szerencsére már túljutunk, de azért ebben az amúgy is influenzával vagy felső légúti megbetegedésekkel terhelt időszakban nagyon nehéz megszervezni úgy a véradásokat, hogy azok sikeresek legyenek, hiszen mi előre dolgozunk mindig a következő hónapra, és akkor, hogy például egy munkahelyen hányan lesznek betegek, egy települési véradásra mennyien tudnak eljönni, hiszen már egy fertőző betegséggel nem lehet rajta részt venni, tehát ezeket nehezen lehet tervezni, jól lehet tervezni, de mégis van egy rajtunk teljesen kívülálló változó, ez az embereknek az egészségi állapota, hogy éppen akkor egy településen vagy egy adott munkahelyen ez jól tud sikerülni, vagy picit kevesebben jönnek el, viszont azon dolgozunk, hogy egy stabil számot tudjunk biztosítani ahhoz, hogy az egészségügyi ellátás emiatt semmiképpen ne akadozzon. A véradásnak viszont van egy felső korhatára, tehát előbb-utóbb azért ki futnak abból az időből, amikor ezt meg tudják tenni, ezt az adományt. Mennyire tudja fiatalítani az önkéntes véradók állományát a Vöröskereszt? Mennyire könnyű bevonni a fiatalokat? És hát én nem szeretném elhallgatni, hogy azért a plazmaadás az eléggé elterjedt a fiatalok körében, egy egészen jó havi bevétel számukra. Mi az, amivel mégis meg tudják szólítani a fiatalokat a Vöröskereszttől? Egyrészt nagyon fontos a családi példa. Tehát az, hogy a gyerekek látják-e a családban, hogy ott vannak-e véradók, hogy ott például hallanak-e róla, hogy nagyapa, nagymama, anya, apa volt-e véradó, és ott beszélnek-e arról, hogy ez miért fontos. Nyilván a két dolgot nem lehet összehasonlítani, de ez való igaz és tény, hogy a fiatalokat a plazmaadás nagyon, nagyon vonzó számukra, és az, amit ott kapnak, az nyilván vonzóvá is teszi, viszont a kettőt nem lehet összehasonlítani, hiszen a véradással az egy teljes véradást jelent, és az életmentés az elsősorban ehhez kapcsolódik hozzá. Nem jó az, hogyha egy fiatal csak akkor fogja megtapasztalni a véradás jelentőségét, hogyha egy hozzátartozója úgy kerül kórházba, hogy a gyógyulásához, az életének a megmentéséhez arra lesz szükség, hogy a család összefogásával egy irányított véradást szervezzenek. Jó lenne, hogyha a fiatalok
nem az egyiket vagy a másikat részesítenék előnyben, hanem ha már számukra fontos az egyik, akkor fontossá válna a másik is, hiszen egy évben 3-4 alkalommal el tudnak menni véradásra, ez térítésmentes véradás, ami azt jelenti, hogy itt ennek egy erkölcsi elismerése van, hogy ők véradóvá válnak. Mi mindig igyekszünk a véradóink kedvébe járni, apró ajándékokkal emlékezetessé tenni egy-egy véradást. Ez az önzetlen segítségnyújtásnak az a formája, amit addig fönn kell tartanunk, amíg a vér mással nem pótolható, csak vérrel. Tehát ezt kellene valahol nekik fölismerni, és mi is azon dolgozunk, hogy ezt a munkát, ezt minél megalapozottabbá tudjuk tenni, hogy őket elérjük. Ezt szolgálják egyrészt a középiskolai véradások, ahol a pedagógusok nagyon sokat segítenek nekünk abban az előkészítő munkában, hogy a gyerekek lejöjjenek vért adni, vagy eljöjjenek vért adni, amikor ott vagyunk, megnézzék, hogy mi az, kipróbálják, hogy milyen. Én mindig azt szoktam mondani, hogy addig ne mondjon senki a véradásról semmit, amíg egyszer az életében nem próbálta ki, hogy valóban fáj, valóban kellemetlen, valóban rosszul lesz utána. Valóban annyira nehéz ez a dolog, ami miatt ezt nem lehet megtenni? Valóban annyi időbe telik? Mert egyébként, ha eljönnek, akkor rájönnek, hogy mégsem annyira fáj, mégsem olyan kellemetlen, és amikor meg... Érzés, hát adtam, így van, amikor meg majd megkapják az SMS-t, hogy valakinek a gyógyulásához hozzájárultak, az viszont egy annyira jó érzés, amit azt gondolom, hogy mással nem nagyon lehet pótolni. És lehet, hogy ezen az oldalon csak egy SMS van, de az egy nagyon-nagyon fontos SMS lesz az életükben. Gyakorlatilag letelt az időnk, de az idei évnek az újdonságairól egy-két mondatot, ha mondom. Az egészségfejlesztésben is a szűrővizsgálatok, illetve hát nem a szűrővizsgálatok, hanem egészségi állapotfelméréseket végzünk. Erre egyre nagyobb szükség van, és azt gondolom, hogy ahhoz, hogy minél tartósabban tudjunk egy jó egészségi állapotban lenni, ahhoz nagyon fontos, hogy mindenki foglalkozzon magával. Ez nyilván egy egyéni felelősségvállalás önmagunkkal szembe. Mi viszont próbáljuk ezt úgy lehetővé tenni, hogy ilyen egészségi állapot felméréseket, illetve egészségmegőrző programokat szervezünk, és így eljutni a lakosság minél szélesebb rétegéhez, minél több korosztályhoz, hogy hogyan tudunk sokáig jól lenni. Igazgatóasszony, én köszönöm, hogy befáradt. Biztos vagyok benne, hogy ebben az évben még fogunk találkozni, ezekről a programokról be fogunk tudni számolni, és remélem ez az év is legalább olyan sikeres lesz, mint a tavalyi. Így legyen, köszönöm szépen a meghívást. Március első napjaiban volt vendégünk Rácz Imre, az Agrárgazdasági Kamara vármegyei elnöke. Nem sokkal azután, hogy a magyar gazdák tüntetést szerveztek Záhonynál az ukrán élelmiszerek korlátozás nélküli behozatala ellen. Még nincs egy hónapja, hogy a magyar gazdák tüntetést szerveztek Záhonynál, tiltakozva az ukrán élelmiszerek korlátozás nélküli behozatala ellen, amelyet egy évvel meghosszabbítana az Európai Unió. Az ellenőrizetlen minőségű termékek nem csak a fogyasztókra nézve jelenthetnek veszélyt, hanem az uniós mezőgazdaságra is. A piaci problémákról, illetve a Vármegye aktuális mezőgazdasági helyzetéről Rácz Imre, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara vármegyei elnöke számol be. Jó estét kívánok, köszöntöm. Jó estét kívánok, és én is köszöntöm a kedves nézőket. Elnök úr, picit járjuk körbe ezt az ukrán gabona kérdést, és hát nem csak gabona, hanem élelmiszerek is. Egyáltalán lehet-e azt tudni, hogy mennyi, vagy mekkora az a mennyiség, vagy mekkora hányad az, ami a magyar élelmiszeriparba bekerül Ukrajnából, és mi a gond ezekkel? Hát legálisan úgy tűnik, hogy nem bizonyítható az, hogy bekerül ide az országba. Ugye mi a tüntetésünket már szeptember 17-én is azért szerveztük, hogy Nagy István miniszter úrnak a tárgyalási pozícióját javítjuk ott Brüsszelben, hogy nem csak Nagy Istvánnak a hóboltja az, hogy Magyarországra ne jöjjön be, hanem milyen károkat okoz itt a mezőgazdaságban, a szomszédországban dúló háború és az amerikai tulajdonban lévő földterületeknek a megtermett áruinak az értékesítése, hogy nem csak átutazik itt Magyarországon, hanem itt gazdára talál, és így itt a magyar gazdálkodóktól, amik megtermeltek, az állattartók nem vásárolják fel. Ez még úgy tűnt szeptemberben, még azért is demonstráltunk, hogy úgy tűnt, hogy majd még olyan annyit raktárkapacitásunk se szabadul fel,
hogy el tudjuk helyezni itt a betakarításra váró kukoricát. Hál' Istennek ez azzal végződött, hogy mégiscsak lett hely, de mind a mai napig nem indult meg a forgalom, és ha nem indult meg a forgalom, az azt jelenteti, hogy mégis valahonnan pótolják azokat, amik fogynak az országba, mert márciusban vagyunk, és a raktárkészlet még ugyanannyi, mint ami ősszel bezártuk a raktárakat. Úgyhogy elkeseredetten készülődnek a tavaszi munkákra a gazdálkodók, látva azt, hogy a tavalyi termésük étételen maradt, 5000 forintok körül beszélgettek itt az őszi betakarítás idő alatt, most még ez az 5000 forintért sincs kereslet, sajnos itt már tárolási költségek merülnek fel, és bizony az input anyagok ára hiába esett vissza, illetve a vetőmagára is. Beszélgettem vetőmag forgalmazókkal, és körülbelül 50% vetőmagot nem adtak el a sok éves átlaghoz képest. Ez bizony azt vetíti előre, hogy a gazdálkodók azt fontolgassák, hogy vessenek-e, vagy bugoroltassák, parlagon hagyják a termőterületet. Én nagyon bízok benne, hogy nem ez a variáció fog megvalósulni, de olyan rossz a közhangulat most a gazdálkodók körében, nem beszélve erről a mostani időjárásról is, hogy olyan korán beköszöntött a tavasz, hogy egyszerre kellene itt a gyümölcsösökben befejezni a munkát, már permetezni is kellene. Hát soha nem volt még így, hogy február 28-29-én a permetezőkkel szaladgáljanak a megyébe a gazdák. A talajlezárást meg kell kezdeni itt március elején, ami március 15-e után szokott bekövetkezni. Visszatérve itt a demonstrációhoz, az is arra volt jó, hogy bebizonyítsuk Brüsszelnek, vagy az európai országoknak, hogy ugye mi szeptemberben már tavaly ezt jeleztük, még akkor mi szomszéd országként észleltük, és egy ország se állt mellénk, nem volt szolidáris hozzánk senki. Mi azt gondoltuk, hogy nekünk bizonyítani kell, hogy mi mindenkivel szolidárisak vagyunk, csak azt azért megjegyeztem én is ott a felszólalásomban, hogy szeptember 17-én még senki nem állt mellénk, csak majd amikor ezek a bajok Európa szerte elterjedtek, akkor kezdődik a mozgolódás, de így, ha valóban egy évvel még ezt eltolják, és ezek az áruk, akikre nem vonatkoznak egészségügyi előírások, és azokkal a GMO-s Amerikában engedélyezett a GMO-s termékek, és mivel amerikai cégek termelik ezt meg, így nincs kizárva, hogy ezek bekerülnek az országba, és ha bekerülnek ide az országba, akkor azzal szinte azt sugalljuk, hogy tudomásul vesszük, hogy mi fogyasztóvá is válunk, és a harmadik országból is rengeteg olyan ellenőrizetlen áru érkezik Magyarországra az olcsósága miatt, és a kereskedelemben ez egy kicsit már elfelejtsük, hogy nem biztos, hogy az üzletekben nekünk azt kellene vásárolni, ami olcsóbb valamivel, mert biztos, hogy az egy olyan alkalmazás miatt lett olcsóbb, ami itt Magyarországon pluszköltségekkel járhatna. Milyen megoldásokat lát, elnök úr? Az, hogy most ugye több ország is beszállt ebbe a küzdelembe, ez mennyire növeli az esélyeket arra, hogy itt ez a plusz egy év mégsem lesz meg? Én úgy gondolom, hogy most nagy lépés lett már az, hogy 16 ország lényegében azt az álláspontot képviseli az Unióba, amit Magyarország is követel a kezdetektől kezdve, és ezek a tüntetések is nagy valószínűséggel azzal fognak zárulni, hogy mégis bizonyos szabályokat korlátozni kell az ilyen áruk behozatala iránt, illetve az a nagy zöld nyomulás az állattartással kapcsolatosan, a szigorítások növényvédőszer használatokkal is, amit be akartak vezetni az európai gazdákra, ezen azért mégis az észszerűség határain belül kell gazdálkodni, mert az úgy nem lehet egy országot átállítani, hogy holnap majd ilyen bogarat fogunk fogyasztani, és akkor nem kell állatokat tartani. Szóval én azt gondolom, hogy még ez egy ilyen amerikai hóbort lehet, és remélem, hogy Magyarországon ez soha nem is következik be. Hát vagy legalábbis egy hosszú fokozatosság tudnánk esetleg betartani. Egyéb iránt van-e arra valamilyen
bizonyíték, hogy ezek az élelmiszerek valóban károsak lehetnek? Hát az etőmagokkal kapcsolatosan is voltak már, amiket feltártak a népik, és meg kellett semmisíteni, de én azt gondolom, hogy nem elég csak itt az ukrán-magyar határon az ellenőrzéseket folytatni, hanem akik a Szlovákiából vagy Romániából hoznak be, és egy kicsit uniósítják már ezeket az árukat, ezekre nagyobb hangsúlyt kellene fektetni, mert ezzel a jogszabályok könnyű kijátszásával mégiscsak eljutnak az üzletekbe, vagy akár már a előállított késztermékekbe kellene ezeket bebizonyítani, hogy valósak, és kitiltani ezeket a kereskedőket a forgalomból, akik képesek ezeket megtenni. Mi a következő lépés, ami egyfajta nyomásgyakorlás lehet az Unióra, akár összefogva ezzel a 16 országgal? Én azt gondolom, hogy a mezőgazdaság számára egy nagy sikert hozhatna az Olaszország, Francia, Német gazdák most alapvető kiindulási pontnak célozták meg azt, hogy a mezőgazdasági termékeknek legyen egy önköltsége ára, és onnan kezdődjön a kereskedelem, a gyártóknak a rárakódása. Ezt mi körülbelül 7 évvel ezelőtt kezdeményeztük Magyarországon az Agrárminisztériumnál, és el is jutottunk a másik ciklussal addig, hogy tárgyalásra alkalmasnak minősítette az Európai Mezőgazdasági Bizottság, és ráhagyta a döntést már erre a ciklusra. Ebben a ciklusban addig eljutott ez, hogy megnyilatkoztatták az Európai Uniós gazdákat, hogy szeretnék-e ezt bevezetni a mi kezdeményezésünket. Úgy tessék elképzelni, hogy 5000-en töltötték ki a nyilatkozatot az Európai Unióba, Magyarországról 3000-en, Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében mi ezt szorgalmaztuk. És most szembesülünk azzal, hogy amit mi 7 évvel ezelőtt kezdeményeztünk, az olasz, a francia és a német gazdák ezt kívánják bevezetni alapul. Ha ezt el tudnánk érni, és ezt szinte minden tagország támogatja, akkor a mezőgazdaság talán megtalálná a helyét abban, hogy ami értéket előállít, annak az önköltség alatt a kereskedelmi ára nem lehet, és én szerintem más ígéret vagy jövőkép nem is lehet a mezőgazdaságból élők számára. Ezáltal egy picit talán kiszámíthatóbb is lehet a mezőgazdaság, azzal együtt, hogy most is jött egy nagyon-nagyon korai tavasz, lehetséges, hogy jön egy fagy. Mire kell számítani? Hát mindenki minden eszközzel készüljön fel, és nagyjából azért már beálltunk itt évek óta, felkészít bennünket az időjárás változások erre, és az elmúlt időszakokban többen szereztek már ilyen szélgépeket, szélkeverőgépet, amivel védekezhetünk ezek ellen, a fagyok ellen. Mindenkinek a meteorológiáját nézegetni kell minden este, és úgy lefeküdni, hogy legalább próbáljuk meg azokkal az eszközökkel, amit felhalmoztunk itt, vagy pénzt vettettünk benne az elmúlt időszakban. Ha időközönként elő kell venni, akkor használjuk is, és remélem, hogy olyan nagyon hideg nem lesz, ami ettől még nagyobb károkat okozhat. Ez, ha csak vagy 5-5 fokig hűlne le a levegő, szerintem már nagy rész fel vagyunk készülve azokkal az eszközökkel, hogy addig csökkenteni tudjuk ennek a mértékét. Elnök úr, köszönjük szépen, hogy befáradt a stúdióba hozzánk. Köszönjük szépen a lehetőséget, hogy beszélgetettünk a mezőgazdaságban. Kedves nézőink, eddig tartott ma a 35 perc, új műsorral legközelebb szerdán este várjuk Önöket, számítunk akkor is a figyelmükre. Viszontlátásra!